Sziasztok! Molnár Kornélia méhészmester vagyok, itt vagyunk Szandaszőlősön, és szeretném nektek bemutatni apiterápiás házikunkat. De mi is az apiterápia? Az apiterápia egy összefoglaló szó, az ápis szóból ered, a méhek gyógyító erejére utal, és ebbe belefoglaltatik a mézfogyasztás, a virágporfogyasztás, a méhviaszgyertyák, a méhviasz használata, és minden olyan méhészeti termék, ami eddig már ismert a mézfogyasztók számára. Viszont az apiterápia, mint kaptárlevegős terápia, itt mögöttem láthatjátok, ez egy új keletű dolog, egy élményirányba viszi el a kedves vendégeket, de kukkantsunk is bele. Aki betekint, azt látja, hogy egy kényelmes fekhely van, és 3 mély család biztosítja úgymond az apiterápiát, ami a kaptárlevegős terápia. De mit is jelent ez? Az imént felsorolt jótékony hatású méhészeti termékek, mint méz, méhviasz, propolis, méhpempő, méhméreg, ezek mind benne vannak a méhkaptárban, és amikor mi egy mély szippantást veszünk, és ugye már itt lehet is látni, hogy folyamatosan dolgoznak a méhecskék, akkor ugye egy jótékony hatású energiabombát szippantunk magunkba. Amikor belépünk ide a házikóba, egy kényelmes fekhelyet látunk. Egyébként ez a méretű házikó, ez egy embernek biztosít kényelmes pihenést, fekve, vagy hogyha valaki nem egyedül szeretne jönni hozzánk, hanem párban, akkor kényelmesen 2 ember le tud ülni, és minden egyes családot tud figyelgetni és illatolgatni. Alapjában véve ehhez a mérethez 3 mély családnak pontosan elegendő, mert azt az illatot, amire szükség van, pontosan biztosítja ez a 3 mély család. És ugye a méhekről azt kell tudni, hogy egy borzasztó tiszta, higiénikus rovarokról beszélünk, ők folyamatosan dolgoznak egyébként most is a kaptárban. Igaz, hogy már most szeptember lassan közepénél járunk, ők is készülnek a télre. Ugye ilyenkor már kevesebb a virágpor forrás számukra, kevesebb a nektár, ilyenkor már egy gondos méhész beteleli a méh családjait. Mi még azért itt a zacskóknak a maradékai látszódnak, hogy mivel Alföldön vagyunk, ez egy nagyon-nagyon aszályos, száraz környék, virágpor hiány is van, nagyon kevés csapadékunk, ezért mi ennek a maradványait láthatják a kedves nézők, virágporos fehérjés lepényeket adtunk nekik, amivel egy kicsit jobb hangulatot teremtünk a méhcsaládoknak, és ezt teszi lehetővé, hogy még szeptemberben, hogy még azért ilyen közel 30 fokok vannak, hogy a kedves vendégek tudnak jönni gyógyulni hozzánk. Na de hogy is működik ez a gyógyulás nálunk? Ezt azt lehet mondani, hogy egy összetett dolog. Aki belép ide hozzánk, és mondjuk kicsit fél a méhektől, akkor ez könnyen megváltozik, hiszen mit látunk, dolgozó kis méhecskék, duruzsolnak, zümmögnek, élik az életüket, és abszolút nem bántanak minket, és akik eddig voltak kedves vendégek, egy kedves házaspár, nekem nagyon tetszett az élmény, amikor kijöttek, a férj az egy 5 perc után úgy döntött, hogy elálmosodott és jót alszik, hiszen egy ilyen nyugtató hatása is van a méhek zümmögésének. Nyugalmi állapotban 150-200 hertzen rezegnek a méhek, és amikor a mi testünk is megbetegszik, akkor a testünk rezgés száma is megváltozik, és a méhek sejtszinten gyógyítják meg a testünket. Tehát ez egyfajta relaxációs dolog is, azon kívül, hogy élményt tapasztalunk, és általában azt szoktuk mondani, hogy minimum fél órát célszerű ebben a házikóban eltölteni időt, fél óra, 1 óra, mert az első 5-10 perc úgyis arról szól, hogy hú, itt ez most mit csinál, ez most olyan, mintha rákcsálna. Tehát először ugye az embernek a élményekkel dolgozza föl, és utána tényleg megnyugszunk, és ugye mindemellett, hogy ezeket a jótékony dolgokat, ugye a hőmérséklet kell azért, ugye azért is szeptemberben, mert az a
amíg van fiasítás a családban, addig ők ezt a 35 fokot fenntartják a kaptárban, és akkor jöhet létre maga ez az apiterápiás kaptárlevegős terápia, mert akkor az illóolajok, a méviasz, propolis, minden egyes anyag, amit ők használnak a kaptárba az ő egészséges életükhöz, azt ők használják, és akkor mi úgymond ezt jótékonyan magunkba tudjuk szippantani, tényleg egy ilyen vitaminbomba, és igen, azt hiszem, ennyit szerettem volna mondani. De hogy miért is biztonságos az apiterápiás ház használata, az pontosan abban rejlik, hogy mi bemegyünk azon az ajtón, addig a méhecskék, van egy kijáró, és ők azon a kijárón hagyják el az apiterápiás házat, tehát igazándiból az ő folyamatos napi életritmusukat mi vendégek, használók, gyógyulni vágyók abszolút nem zavarjuk, és amikor mi bemegyünk a házikóba, akkor ugye csak egy rostaszöveten keresztül látjuk őket, és hogy meddig is működik egy ilyen apiterápiás ház, ez bizony úgymond időjáráshoz és mondhatni szezonja van, szezonhoz köthető, ami szorosan összefügg a méhcsaládnak az életével, és amikor egy méhcsalád már ugye főleg ilyenkor szeptember közepén betelelés közeli állapotban van, az azt jelenti, hogy már a megfelelő mézmennyiség, virágpor mennyiség minden bent van a kaptárban, és ők elegendő mennyiségű élelmet gyűjtöttek maguknak, ugye ez a méhész feladata is, hogy ezt biztosítsa, lassan megszűnik a fiasítás, aminek hatására már nem lesz az a 35 fokos kaptár levegő bent, ami a méhcsaládnak szükséges a fiasítás fenntartásához, ugye akkor nekik nyugalmi állapotba fognak kerülni, ami azt jelenti, hogy utána már azok az illatok, illó olajok, amik ugye 35 foknál, ha belelélegzünk úgymond a kaptárba, azok már utána úgy nem érződnek, és ez körülbelül szeptember végétől egészen március közepéig ezt a nyugalmi állapotot fenntartjuk, hagyjuk a méheket nyugodtan telelni, és amikor már az időjárás melegszik, tartósan kijárnak a méhek, akkor újra megnyitja kapuit az apiterápiás házikó, aminek ugye fontos, hogy a kaptárban levő minden olyan fontos anyag, amit a méhecskék gyűjtenek, virágpor, méz, ugye nektárból lesz a méz, propolis, amit ugye kaptárfertőtlenítésre használnak, egyébként ez egy nagyon jó fertőtlenítőszer, ugye egy nagyon kedvelt szer a felhasználók körében, ugye a propolis tinktúra, és ez főleg az ilyen megfázásos időszakban egy nagyon hatékony, mondhatni szuper tápláléknak nevezhetjük ezt is, vagy ilyen kiegészítő az ilyen vírusos időszakokban. Tehát ugye ezek a jótékony anyagok, ezek mind benne vannak a kaptárlevegőben, és egy ilyen szippantással mindent magunkba tudunk, mint egy ilyen energiabomba szippantani, tehát méviasz, méz, méhpempő, propolis, illóolajok, minden, és ugye emellett még a méhek rezgése, ami adja az egész kaptárlevegős terápiának a fantasztikus hatását. És ugye aki álmatlansággal küzd, ugye az mindennapi életünknek a velejárója sajnos a stressz. Ez egy szerintem mondhatni névbetegség, hogyha nem vagyunk stresszesek, akkor gyártunk magunknak valami olyan stresszfaktor forrást, ami miatt idegeskedünk, és azt gondolom, hogy a méhészeti termékeket kombinálva az apiterápiás, kaptárlevegős terápiával, akkor egy egészségesebb életet tudunk magunknak teremteni. Egyrészt megnyugszunk, ellazítja a testünket, és segít ahhoz, hogy pihentetőbb, jobb alvást tudjunk elérni, mind a mellett, hogy a felső légúti megbetegedésekre is nagyon jó hatással van, tehát hogyha folyamatosan, rendszeresen fogyasztjuk a méhészeti termékeket, és ezt ugye a nyári időszakban kiegészítjük egy kaptárlevegős terápiával, az biztos, hogy megelőzzük a problémákat. Mi például magunk méhészek abszolút nem használunk semmilyen fájdalomcsillapítót, semmilyen olyan gyógyszert, amint kapar a torkunk, azonnal propolis tinktúra, vagy propoliszos torokpermet, mert azt is készítünk, beülünk az apiterápiás házba, és gyógyulunk a méhek között. Természetesen. Itt vagyunk a pergető helyiségben, és van egy nagyon kedves kis segítségünk, Samu. Pergettél már mézet? Még nem. Hát akkor most itt van az ideje. Ami mellett most itt állsz, ez egy pergető. Ebbe fognak bekerülni a mézes keretek,
és ezzel a karral fogod majd szépen hajtani, és ott alul látunk egy csapot, azon fog majd kifolyni a mézecske, és pont az a lényeg ennek a mai pergetős videónknak, hogy bizony minden kézzel fog történni, ezért lesz pont tök jó élményszerű. Ahhoz, hogy a mézes kereteket be tudjuk tenni ebbe a pergetőbe, bizony a lefedett sejteket nekünk le kell fedeleznünk. Mutatom is a keretet, nézd csak! Így néz ki egy szép mézes keret. Hol van szerinted benne a méz? Mutass rá! Ugye? Amikor a méhek az érett mézet lefedik, pontosabban miután a méz éretté válik, akkor ugye ilyen kis viasz fedelecskékkel lefedik, és innen tudja a méhész, hogy érett mézről beszélünk, tehát pergethető. Azt tudni kell, hogy amíg a méz nem válik éretté, tehát nem megfelelő a víztartalma, addig csak nektárról beszélünk. Minél nagyobb egy méhészet, azt gondolom annál fontosabb, de alapjába véve, ha már pár méhcsaláddal méhészkedünk, mutatok egy eszközt, a refraktométert, amivel meg tudjuk vizsgálni azt is, hogy a méznek mekkora a víztartalma. Ezzel az eszközzel, főleg, hogyha meleg van, ugye a méz annál folyósabb, hígabbnak tűnik, ez az eszköz sose csap be bennünket, megmutatja, hogy ha megfelelő a víztartalma, tehát általában azt szokták mondani, hogy ilyen 17, 18, 19, 20%-os víztartalommal bíró mézek, azok jók. Afölött már, ez benne van egyébként az élelmiszer könyvben is, jogszabály írja alá, hogy mi számít méznek, és hogyha magasabb a víztartalma a megengedetnél, az a méz az bizony nem számít méznek, hanem inkább nektárnak, és sajnos erjedésre válik hajlamossá. Tehát ugye ez egy nagyon fontos. De hogy milyen eszközeink vannak még, szintén egy kisebb méhészetnél pontosan elegendő és praktikus, főleg, hogyha már az élmény méhészkedés irányába nyitunk, hogy tudjuk ezeket a méhsejteket kellően úgymond lefedelezni, ez a hivatalos kifejezés, hogy lefedelezzük. Ehhez nekünk van egy, ugye olyan, mint egy fésű, Samu? De ez a fedelező villa. Figyelni kell rá, mert egyébként ezek szúrnak, tehát amikor elkezdjük a keretet lefedelezni, akkor figyelni kell a megfelelő kéztartásra is, tehát ez csak is úgy szabad olyan mozdulatokkal, hogy magunkban és senki másban ne tegyünk kárt, és hogy mutassam is, ugye megfogjuk ezt a keretet, gyere ide majd mellém, Samu, mert egyébként nem olyan egyszerű, megfogjuk ezt a villát, melyik kezedet szoktad használni? Jobbkezes vagy, mert én meg balkezes vagyok, megfogjuk így oldalról a keretet, és látod, ahogy itt vannak ezek a kis sejtek, óvatosan elkezdjük tolni a villát. Is bal, de én nem tudom, hogy... Majd kipróbálod. Az a lényeg, hogy ne szúrjuk meg a kezünket, ezzel a kis fedelező villával elkezdjük ezeket a sejteket így szépen felbontani. És az a lényeg, hogy utána ebbe a kis ládába, ebbe össze, így lehúzzuk a villát, és a végén összegyűlik ilyen mézes, viaszos dolog, ezt le lehet majd szűrni, külön választani a viaszt, amit utána kifőzünk, és gyönyörű szép gyertyákat lehet belőle önteni. Kipróbálod? Igen. Én megtartom neked, és akkor úgy ügyesen próbáld meg. Úgy nagyon ügyes vagy. Hát te született profi vagy. Nagyon ügyes. Majd legközelebb hozok neked egy kis sámlit, és akkor a legtetejéig is felérsz. Hát nagyon ügyes vagy. Na szóval igen, ez így működik. Oké, nagyon ügyes vagy. Veszünk ki egy icipici mézet, és ugye ennek az eszköznek ide helyezzük a kis mézcseppet. Ezen egyébként már látszik, hogy jó sűrű méz. Így biztos, hogy látszódni fog. Én ugyan szemüveges vagyok, de leveszem, és ez azért jó, mert be lehet állítani. Ez egy 15-ös víztartalmú méz. Tehát ez biztos, hogy már igazi jó sűrű ilyenkor szeptemberben. De ezt, hogyha meg
próbálod, nem tudom, hogy kamerával, hogy tudsz úgy bele, igen, hogy tudsz úgy esetleg ráfókuszálni, hogy látszódjon, mert ez most az én szememre van. Látszik? Ugye ez már ilyenkor szeptemberben, ez már mondhatni majd, hogy nem tényleg ez az a fajta méz már, ami nekik a télre megfelelő táplálék. És ugye ez az eszköz azért jó, hogyha tényleg júliusban, amikor a legnagyobb hordás napraforgó, és amúgy is kint 40 fok van, akkor könnyen tud a méhész beleesni abba a hibába, hogy rengeteg a lefedett sejt, viszont nem mindent fednek le, hát vannak ugye nyitott részek is egy keretbe, ugye fokozatosan fedik le, érdemes megnézni valóban, hogy ezzel az eszköz segítségével, hogy például egy 100 családos méhészetnél, amikor még egyszerre, ugye itt vannak a különböző kis mézes fiókok, tehát 100 fiókot le akarsz szöktetni, akkor azért az nem mindegy, hogy most megfelelő víztartalmú mézet szöktetünk le. Hát, dehogy. Szúrópróba szerűen, így van, tehát amikor már mondjuk 2-3 keretnél én látom kaptáronként mondjuk belenézek 2-3 fiókba összesen, abból már lehet következtetni arra, hogy megfelelő. Jó. Mi félboconádi egyenlő lépes rakodókaptárral méhészkedünk. Ez azt jelenti, hogy a fészek is ilyen keretekből áll, 10 darab keret, és ebből ugye 2, mind a két oldalt le kell fedelezni, tehát 2x10 keret, ami a fészket biztosítja, és ugyanolyan fiókok kerülnek a méztérbe, ami azt jelenti, hogy minden egyes méztér az 10 ilyen keret. Na most egy méh család termelő időszakban 60-80 ezer egyedből is állhat, ami azt jelenti, hogy egy ilyen méh családra méztéri fiók akár 2-3 is kerülhet. Ami azt jelenti, hogy ha jó hordás van, akár egy napraforgóból, de akár akácból is nem kizárt, hogy akár 5-6 kilós napraforgó hordás is lehet, akácból, ha meg tényleg jó az akác, abból szintúgy lehetnek jó hordások naponta, és ezt már most félreteszem, mert majd kerül be a pergetőbe lassan. És akár egy fiókba belekerülhet 10-12 kg méz is. Na most, hogyha egy család jól termel, akkor akár 3 fiókot is könnyedén meghordhat. Ugye ez már a méhésznek a feladata, hogy ezeket a fiókokat folyamatosan cserélje, és biztosítsa a méhcsaládoknak, hogy tehát ez egy annyira fantasztikus dolog, amikor a fészek fölé, ahol ugye a méhcsaládnak az élete van, üres fiókot teszünk, ami azt jelenti, hogy olyan fiókot, amiben üres keretek vannak, ők azt érzik, hogy nincs méz. Mert ugye a kijáró az alul van mindig, közel van, és akkor elfogyott a fejünk fölül a méz, lehet, hogy egyel feljebb kerül, de akkor ők még intenzívebben elkezdenek dolgozni. Tehát vannak úgymond ilyen mézeltetési technológiák. Adsz nekem még egy keretet onnan fentről, Samu? Aha, de mutatok még egy érdekességet. Ugye itt van a következő keret, csak hogy picit nézzük meg közelebbről. Ez egy szép világos keret, és ezt most neked mutatom, Samu, ugye beszéltünk a apiterápiánál már a propolisról is. Ő volna a propolis, ez a kis ragacsos anyag, és ők ezzel ragasztják össze a kereteket. És akkor igazándiból, ha ők már készülnek a télre, ez a keretnek a kis úgymond vál része, ez egy picit úgymond kitart, hogyha ugye itt egymás mellé teszünk 2 keretet, akkor úgymond ezt nevezzük lépucának. És ugye ők ezzel a kis propoliszos réteggel tudják kicsit szabályozni, hogy mekkora legyen a lépuca, meg ugye ők ezzel ragasztják össze. Ők már ezzel jelzik, hogy hello, mindjárt itt van a tél, és akkor ők már készülnek. Egyébként magát a keretet ilyen drót húzalokkal fűzzük be előre, úgy olvasztjuk be a viaszt, és amire iránymutató műlép, egyébként az az elnevezése így szakmailag, és akkor ezt a méhek kihúzzák, és akkor ez egy gyönyörű, szép méztéri keret. Hogy csak egy darabot ragasztottak.
Hát egy ilyen séma, igen, de majd azt is akkor megmutatom nem sokára. Még ezt is gyors lefedelezzük. Az már jön a pörget. Igen, nem sokára betesszük a pörgetőbe, így van. Előbb mindegyiket. Hát pontosan, mert hogyha megnézed közelebbről a pergetőt, abba bizony ebből a keretfajtából 8 darab fér bele, és ez pont olyan fajta pergető, amit tangenciális pergetőnek nevezünk, hogy nekünk kell majd megfordítani a kereteket, hogy mind a két oldalából sikeresen ki tudjuk pergetni a mézet, de akkor ezt már mutatom is. Ennek még a másik oldala itt van, akkor ez gyors. Még lefedelezzük, és már tesszük is be a pergetőbe. Oké. Tökéletes. Feri már mutatja is, hogy hogy is kell behelyezni a pergetőbe a kereteket. Igazából azt kell előre a pergetőről tudni, hogy ez nagy boconádi keret méretre készült, de két fél nagy boconádi keret is kiválóan belefér, és idézőjelben most látványpergetést hajtunk végre, ami azt jelenti, hogy nem nagyüzemi, hanem majd kézzel fogjuk tekerni, tehát kézműves mézet fogunk készíteni, és már alig várja a kis hajtunk, hogy hajthassa. Igen, egy pillanat, és mindjárt el is készülünk. Arra kell figyelni a fedelezésnél, hogy minél vékonyabban próbáljuk meg lehúzni a viasz réteget, ezáltal kevésbé sérül majd a viasz cella, és kevesebb munkájuk lesz a méheknek ezt rendbe tenni. Nagyüzemi gépi fedelezésnél ott nagyon drasztikusan levágják a viaszt, hiszen ott nincs lehetőség korrigálásra, hogy a gép soron végigmegy, az biztos, hogy le kell, hogy fedelezve legyen. Ennyivel egyszerűbb vagy kényelmesebb a kézi, bár sokkal lassúbb, de az élményt azt megadja, hiszen mindenki, amikor elkezdett méhészkedni, ezzel a módszerrel hajtotta végre a fedelezést. Mind a kettő különféle méz. Meg más a keret is, te most pont egy műanyagot néztél, ugye? Igen, tehát ezek is előfordulhatnak, pont direkt ezért is mutattuk, hogy lehet ugye a természetközeli fakeretlécek, de viszont vannak olyan méhészetek, mi is kipróbáltuk, ahol úgymond műanyag keretek, és elviekben ebbe sokkal több mézet tudnak gyűjteni. Meg ez nem kell szerelni, nem kell Nem összeszerelni, kell, ez készre van gyártva. gyorsabb. Ugye itt benne van az embernek a keze munkája, összerögzíti ugye a keretléceket, a befűzés, előtte ki kell ugye ezeket a lyukakat keretlyukasztóval fúrni, befűzni, hullámosítani, ugye ezekhez mind külön eszközök vannak. Gyere, nézd csak, Samu, betesszük mindjárt a keretet. Jó. Ó, itt van a segédünk, Áfonya is. Menjél ki. Még kell bele. Még mindig kell. 3 keret. Oké, mindjárt megleszünk. Menjél ki, Áfonya. De majd csak a vágódba leszel. És ezt ilyen nézed. Hú, ő igazi méhészkutya, tehát ő a szúrás mindent bír. Tehát ő... Volt egy olyan kutyám régen, az ilyen tacskó keverék volt. Megpróbálod beletenni? Megszúrta egy méh, utána már, ha felé repült egy légy is, Jó. retteget és Gyere, futva így közelebb menekült is, a akkor világból. így megfogod, és úgy próbáld meg belerakni, jó? Úgy. Segítek megtartani. Jó lesz. Még ide mellé majd mindjárt teszünk, még 2 híja van. Ti géppel csináljátok, kézzel? Hát ahhoz, hogy egy gépi fedelezést hajtsál végre, ott 200 méhcsalád fölötti állománnyal kell rendelkezni, mert igazából nincs kihasználva, meg azért beruházás szempontjából is nagyon sokat érülne, meg több millió forint felett van egy gépi fedelezőgép.
Mi 100? 100 családdal. Mennyire a kezem. Hát a pergető, ami a nagyobb, amit használunk, az automata, de azt gondoljuk, hogy Elektromos. igen, elektromos, azt gondoljuk, hogy egy élmény közelibb egy kicsit, amikor tényleg az ember érzi, hogy mekkora. És hol laknak a méret? Mezőtúron vannak. Mezőtúron van egy telephelyünk, ott szoktak telelni, de itt Szolnokon ugye az ártér közelsége miatt, meg tavasszal nagyon jó a füzesek, mogyoró, tehát korai virágpor legelők, akkor viszont át szoktuk már őket hozni. Na, megindítom. És tessék, átadom, tekerheted. Így kell állni ide. Ugye majd picit Így. be kell Így gyorsítani, ezzel fogod, kapaszkodsz és de tekered. itt inkább csak oldalt, nehogy az lecsukódjon a kis kezére. Hát annyira nem fogja Nem? hajtani. Jó. Majd ezt én itt megtartom. És próbáld meg picit minél gyorsabban, mert az a lényeg, hogy ha ez kellően felgyorsul, akkor érje el azt a sebességet, hogy így kicsapja a keretekből a pergetőnek a falára a mézet, viszont arra nagyon kell figyelni, hogy ha ez felgyorsul, akkor véletlenül se nyúljunk bele, mert akkor a kezünknek az ott fájni fog. Úgyhogy arra figyelj majd a kis kezecskéddel. És már ott látszik is, oldalt elkezdett a kis mézecske a pergető falára kicsapódni, úgyhogy nagyon ügyes vagy, Samu. És bizony ezt így hajtani kell akár 2-3 percig is. Úgyhogy így mindenki érzi, aki kicsit belekóstol a méhészek életébe, hogy bizony ez nem gyerekjáték. És mivel ugye ez egy igen sűrű méz, várni kell, mire majd ott szép lassan egyszer elindul. Segítséget megkínálom friss fedelezéssel, ezt le lehet venni, óvatosan, és igen. lehet rákcsálni. Várjál, nálam ki a méz. Ugye? Nagyon ügyes vagy. Se vagy ki. Dehogy hagylak. Hát ez bátrabb legyél már. Igen? Igen, ezt rágni kell, amíg a viasz marad vissza csak. Új, már látom az alján, majd lassan elkezd most már kicsöppen egy-egy. De lehet ezt majd úgy becsukom addig, hogy majd egyszerre, mint látványosabban minél több jöjjön ki, majd te fogod kinyitni, jó? Megnézed, mit pergettél. Hát igen, ez egy fáradtságos meló. De régen, annak idején, még nekem a nagypapám, igaz, őt nem volt szerencsém látni méhészkedni, de ő is méhészkedett, és ők bizony még ettől még kisebb, ilyen 3 keretes pergetővel pergettek, és tényleg ez a kézzelhajtás működött. Ez egy igazi őszi virágméz. Igen, ez egy őszi virágméz. De mondjátok, hogy őszi Mariás. Nem, hát ősszel pergetjük, és Meg ugye ez őszre már ilyen termet, vegyes, meg tehát ez nem csak napra tavaszi fordul. nem lehet. Igen. Na, fáradsz már? Erős vagy, bírod még, ugye? Végén már is most pergettek. Napraforgóval vége igazából a szezonnak, ilyenkor már, amit augusztusban gyűjtögetnek, és látszik is, hogy nem nagy mennyiségben, mert Fordítunk rajta, jó? Mit szólsz hozzá? egy keretnek teli kellene lenni, idézőjelben az egész keretnek mézesnek és lefedettnek kellene lennie, de ilyenkor Megállítjuk, jó? már Egy örülünk ennek picikét. is. Ez úgy működik, hogy ha így visszafele húzod, várjál csak, jó, most erre, akkor így van a fék, ha magad felé. Így tudjuk lefék. Hát persze. Nem, mint a kontrás. Igen. És akkor ilyenkor, mivel ez egy tangenciális pergető, csak az egyik oldalát pergetjük ki, de itt még látszódik, hogy még marad benne méz, úgyhogy lehet még majd még egyszer fordítani. De most azért, hogy minél több, mindjárt ki is tudjuk majd engedni a mézecskét, megfordítjuk, és akkor nem sokára mindjárt a másik oldalát is pergetjük. Jönnek ide a darazsak. A darazsak sajnos bejönnek, igen, ilyenkor szeptemberben a méhecskék azok ugye már a beteleléssel vannak elfoglalva. Még ezt nem fordítottam szerintem, igen. Így jön ki, igen.
viszont a darazsak azok viszont jönnek be ide a mézillatra. És akkor rendben, és már indíthatod is. Én meg itt tartom ügyesen. És próbáld meg jól felgyorsítani, mert minél gyorsabban forog, annál könnyebben csapódik majd ki a méz az oldalára. Oké. Ügyes vagy. Igen, a sűrű méznek van egy ilyen... Igen. Minél sűrűbb a méz, annál tovább kell pergetni, hogy kijöjjön a keretekből. Úgy. De szerintem már annyi mézet pergettél, Samu, hogyha most elengeded, és itt alul próbáld meg kinyitni a csapot. Úgy. Várjál, másikére. Ó, nagyon ügyes vagy, és ezt a kis kart fölnyit. Nem kell teljesen levenni azt a csavart. Ó, hogy már jön is, csak lehet. Igen, ott hozzáértem. Hát lassan, de biztosan. Lassan, de biztosan folyik a méz. A kis finom mézecske, igen. Nagyon ügyes vagy. Hát innen látszik, hogy nagyon sok keretet kell lefedelezni, hogy egy ilyen vödör megteljen. Tehát nem véletlenül van az, hogy egy méhecske egész életében mennyi mézet tud gyűjteni, és valóban igaz, hogy egy teáskanálnyit. Igen, úgyhogy ez sok-sok méhecskének a élete, munkája. És valóban igaz az is, hogy amikor sokan azt gondolják, hogy hát csak a legelőre kirakjuk a méhcsaládokat, és milyen egyszerű, hát azért ez nem teljesen így van. Úgy látom, hogy mindenki várja a mézet. Igen. Dolgozzál. Ez az. Áfonya, ne gyere be. Ne gyere be. Igen. Hát, ügyes vagy. Nagyon ügyes. Pihenhetsz is azért. Ugye? Anyasi gyerek, hát pihenni. Oké, ügyes vagy. Hát igen. Na majd én átveszem most, jó? Átveszi Feri egy kicsit. Utána majd a következőt. Már forog a méz. Na most Feri igazán felpörgeti. Még a hajam is lobog. Igen. Mindjárt jöhetsz, már aztán ki is vesszük a kereteket majd. Majd a következő. Igen. Hát látod, van itt azért még egy pár darab. Még egyszer megfordítjuk. Még egyszer meg kell, igen. Jó. Még a másik oldalában maradt. Igazából elsőre nem lehet az egészet kipergetni, mert a másik oldalt lévő mézmennyiség a centrifugális erő hatására átszakítaná a keretet, úgyhogy 1/3 kell kipergetni az egyik oldalt, megfordítani, és utána újra visszafordítani. Igen, ebből a szempontból azért egy elektromos automata pergető már praktikusabb, ami sugaras. Ezt még én hajtom, jó? Mert Majd ott ugye nem kell a keretet forgatni, és ott van egy fordulatszabályozó, és a fordulatszabályozónál mi tudjuk határozni, hogy most milyen gyorsasággal kezdjen el kiperegni a méz. Az egy kicsit már gyorsítja a munkálatot, de azt gondolom, hogy bárki, aki kipróbálja, hogy milyen a mézet kipergetni, azt csak is ezt javasoljuk. Na, ez meg is van. És fog meg a keretet? Tessék. Samu, hogy milyen Teheted könnyű oda bele a lett, hogy már ládába. nincs benne a méz. Ide Ugye? beleteheted. És Nem úgy. nincsen már Látod, hogy súlya. van? Így. Így. Na, adhatok még egyet? Akkor tessék. Ezek az üres? Ezek az Igen. üres. Ebből kiszedtük a mézet. Látod, vannak ilyen kampók itt a tetején, és azok, mert ha
Így nem megy bele. De így? Már belemegy. Tessék. Én úgy adom, ahogy bele kell rakni. Nem kell forgatni. Így van, jönnek az új keretek. Még ilyen látványpergetést nem, de egyébként igen, most teszteljük, majd egyébként szeretnénk. Perges ki a saját mézetet. Igen. De ezt bele ne vágjátok, mert ott ezt majd Ellopják rögtön. így van, ezt rögtön el fogják lopni, tehát ezt majd elkezdjük tavasszal reklámozni, hogy egy ilyen workshopot szeretnénk, hogy mindenki saját magának majd. És amit szoktunk csinálni, az ugye ilyen mézes reggelik, tehát már most nem tudom hány helyre le vagyunk úgymond szerződve, és az abból áll, hogy azért lesz jó ez a méz fajta érzékelés, hogy egy kicsit lehet jobban a gyerekeket vinni abba az irányba, hogy melyik méz a szín alapján is, mert ne csak az legyen, hogy jó méz, mézes kenyér, hanem hogy különböző színű, ízű mézek. Az intenzivitás szerint azért próbáljuk úgy, hogy először egy édes napraforgó, és a legvégén egy intenzívebb erdei mézzel, hogy azért működjön ez az ízérzékelés. Előadást szoktunk nekik tartani, egy ilyen rövidebb kis film, és külön szoktunk nekik még szerintem az enyém, de nem baj. Tehát szoktunk nekik ugye ilyen tananyagfilmet, kis előadást a saját méhészetünkből, eszközöket mutatunk meg nekik, és utána szoktunk nekik ugye mézkóstolót, van kis méhecskés selfie falunk, tehát be tudnak úgymond, méhecskék tudnak lenni egy fotó erejéig. Igen, szerintem is. Szerintem is. Szerintem tökéletes. És egyébként régebben, még nekem a nagypapám is, amikor nem rakodókaptárakkal méhészkedett, hanem fekvőkaptárakkal, annak pont az volt a érdekessége, hogy ott a helyszínen kellett pergetni. Ezek a mai modernebb technológiák már lehetővé teszik, hogy otthon így kényelmesen az otthonunkba tudjunk pergetni méhmentesen, és akkor annak idején, amikor tényleg ott a helyszínen a méhész elvette a mézes kereteket, ilyen kis hordóládákba odavitte úgymond a pergetős brigádnak, hát ugye akkor elengedhetetlen volt, hogy ugye méhecskék is bekeveredhettek a kis rögtönzötten felállított pergető sátorba, úgyhogy nekünk egyébként ez ténylegesen a munkaruhánk, és igaz itthon nem, de a méhek között beöltözve, és tényleg megfelelő védelemmel vagyunk a méhek között, mert azért egy ilyen fiók, hogyha most önmagában van üresen 7 kg, mézzel megpakolva 20 kg is, azért azokat emelgetni jó, hogyha van az embernek megfelelő védőfelszerelése. Ennek a ruhának egyébként van egy kalaprésze is, amit föl lehet csatolni. Ez azért jó, mert egy ilyen, hát nem is tudom, ilyen drót karika merevíti ki, hogyha fúj is a szél, akkor sem tudnak minket megszúrni a méhek. És lehajtom, hogy oda tud tenni, megfoghatod. ez egy nagyon fontos. Kapaszkodjál benne. Ezen már látszik, hogy műbe van véve a kis propolis, viasz, minden rajta van. Há, hogy ne? De azért a ruhánkat igyekszünk mindig, hogy legyen azért kellő tisztaságú. Hát Samu, nagyon ügyes vagy. Hát, ha kaptárt bontunk, azért veszünk ruhát, de alapjában véve így a pergetésnek ehhez a részéhez, amikor már mélymentesen, akkor nem szoktunk. Elfáradtál már? De mi vándorméhészek vagyunk, és hát ugye sajnos nincs, nagyon minimális az a legelő, ami
lehetővé teszi, hogy egész évben akár fenntartó hordást biztosítson a méheknek, és nekünk már a telelés, kitavaszolás is 2 helyszínen történik. Ilyenkor nekünk ősszel a mezőtúri telephelyünk sokkal kedvezőbb, mint mondjuk itt most Szolnokon a Tisza ártere, az csak tavasszal, amikor a korai legelők indulnak, akkor nagyon jó, tehát nekünk tavasszal van már egy vándorlásunk. Jó, megfordítjuk. Itt Jász-Nagykun-Szolnok vármegyében a repcevetés területe átlagosan Nagyon olyan nagy már 24 000 hektár volt, lecsökkent Fékez. 3-4 000 hektárra, Jobban. ami azt jelenti, hogy már egyre kevesebb repcét vetnek. Ugye a repcét ilyenkor Meg kell várni, összevetik, míg nincs megáll. csapadék, nem vetik Jó. el. És ezáltal már úgymond a méhecskének az 5 kilométeres röpkörzete az nem teszi lehetővé, hogy mondjuk lecsökkent repcevetés terület, hogy most ők találjanak röpkörzeten belül repcét. Ugye emiatt nekünk is már most azért mozdítani kell a méheket. Akácra visszük el őket, azt általában középakác, és az ugye lehet akár a nyírség is, az egy mondjuk egy hosszabb hordási időszakot eredményezhet, ott több fajtájú akácfa is van. Biztos. És van, aki fölmegy még a hegyekbe is, de mi általában akkor visszajövünk a Tisza árterébe, a Támorra, és Ámoron szoktuk a méheket szaporítani, ott a kimerült virágporkészleteket fel tudják tölteni, és akkor készülünk a napraforgóra. Igen, ez egy nagyon fontos dolog, és mindig azt szoktuk mi is hangsúlyozni, hogy amikor egy új vándorhelyet nézünk ki, mindig érdemes megkeresni a területileg illetékes felelőst. Ha most erdőről beszélünk, tudni kell, hogy magánerdő, vagy állami erdő. Ha állami erdő, akkor kihez tartozik az adott erdőség, ha magánerdő, akkor ugye a tulajdonos, és igenis be kell tartani a vándorlásnak a szabályait. Ugye ennek vannak különböző formanyomtatványai, engedélyei, a méhésznek bejelentési kötelezettségei, amit be kell tartani. Ahhoz, hogy hivatalosan tudjunk vándorolni, ahhoz a méhészhez tartozó, méhcsaládokhoz tartozó méhegészségügyi felelőstől kell bevizsgálást kérni vándorlás előtt. Most már a méhegészségügyi felelősök tudnak olyan igazolást kiadni, ami orvosi igazolás szintű, szigorú számadású dokumentum. Ezt, ha kiállítja ugye a méhegészségügyi felelős, tehát egészségesek a méhek, akkor a méhész jogosult arra, hogy vándoroljon, de csak olyan területről, ami nincs zárlat alatt, és olyan területre, ami szintén nincs zárlat alatt. Tehát ez egy precíz, pontos tervezést, utánajárást, adminisztrációt, hiszen ugye a méheket ki kell jelentenünk az adott méhlegelőről és telephelyünkről, és be kell jelenteni. Most még éjjövök, tudod, majd te az újakat, addig pihenj. Be kell jelenteni ugye azokat a méhcsaládokat, amikkel vándorlunk, és ugye ennek az az előnye, egyrészt a nyomon követhetőség, a hatóság tud rólunk, és ha mondjuk bármilyen gazda, aki mondjuk a környéken növényvédelmi bármilyen feladatot, teendőt akar az adott növényi kultúrán, elviekben, és bízunk benne, hogy gyakorlatilag is ugye tájékoztatást tud kapni a bejelentkezett méhészekről. És ezért is szoktam mindig súlykolni, hogy igenis jelentkezzünk be mindenhova, hogy tudjanak rólunk. És ugye nyilván a vándorhelyünket ki kell táblázni, hogyha valaki arra jár turista, érdeklődő, nézelődő, akkor a méhészetünket körbe kell tábláznunk, vigyázz méhek táblával, ez nagyon fontos. A méhcsaládjaink számára vizet kell biztosítanunk, hogyha nincs megfelelő vízforrási lehetőség, de ettől függetlenül is mindig szoktunk neki kitatót kihelyezni. Ez nagyon fontos. Hát a méhecskék tudják a dolgukat, én viszont az a fajta gazda vagyok, aki szeret ott lenni közöttük, mert látom, tehát főleg egy akácnál, amikor annyira izgalmas, hogy a nap végén nézzük meg a mérleget, hogy hány kilós hordás volt, az úgy jó, hogy 5 kiló, 6 kiló, ezek olyan szép számok. Igen. Nem, nekünk általában olyankor egy ilyen kis vándorcirkuszunkat felállítjuk, és akkor sátor, vagy akár volt olyan is, hogy a terepjárónak a platóján, hálózsákba, és akkor ott egy ilyen kis tábori életet alakítunk ki.
Igen, teherautóplatón is aludtam már, tehát ez úgy romantikus volt éjszaka arra ébredni, mikor az őzek adnak ki olyan furcsa hangot, amit körülbelül olyan rémálomszerűen, amikor erre úgy felébredtem, mint hogyha a fülem mellett, úgyhogy az valami hasonló, és érdekes volt, de ez egy életforma. Én mindig azt mondom, aki elkezd méhészkedni, az igenis érezze azt, amit most ugye itt a kedves kollégák csinálnak is, hogy igen, izzasztó munka a pergetés, a fedelezés, de már csak az, hogy ott vagyunk a méhek között, és közöttük élünk. Hál' Istennek olyan helyeket szoktunk választani, ahol nem nagyon van térerő, tehát tényleg az ember olyankor a természet lágy ölén a méhek között, nyilván napközben nem zargatjuk őket, meg amúgy is, amikor hordásos időszak van, hagyjuk, hogy ők tudjanak nyugodtan gyűjteni, de viszont a gondos gazda ott van velük, őrzi őket. Igen, ez egy életforma. És erre van valamilyen központi adatbázis, akkor nyomon lehet követni, hogy hova viszi a méheket, melyik terület? Nincs. Ez még nagyon gyerekcipőben van, szerintem sok mindenkinek eszébe jutott már egyébként ez, hogy lehetne ezt egy kicsit konkrétabban, mint egy térkép, hogy lehessen látni, hogy adott mérlegelő mondjuk mennyire van leterhelve, túlterhelve. Itt egyelőre, igen, azt tudni kell, hogy ugye ez azért fontos, mert hogyha megnézzünk egy mondjuk napraforgó táblát, 1 hektár napraforgó, az 3 méhcsaládot lát el. Tehát, hogyha van nekem egy 100 hektáros területem, és mondjuk oda települ 500 család, akkor már az azt jelenti, hogy túlterhelés, tehát egyébként egy jó mézelő napraforgó lehet, hogy hogy nem azt eredményezi egy ilyen leterhelés kapcsán, hogy hogy nem éheznek majd rajta a méhek. Tehát ugye erre nagyon jó odafigyelni, hogy amire ugye nem tudnak persze, de én például azért szeretem a saját mezőtúri telephelyemet, mert ott minden gazdát ismerek, és ugye az is számít, hogy az adott földterület mondjuk, hogy 1 hektár, 5 hektár, 10 hektár, hány tulajdonos kezébe van. Tehát ha most belegondolunk, hogy 5 kilométeres röpkörzete is lehet egy méhcsaládnak, és mondjuk, hogy ha azt megnézzük, akkor lehet akár 30-40 földtulajdonossal is kéne nekem beszélnem. De azért hál' Istennek, ahol nekem van, az egy nagyobb gazdaság, és ott azért is jóba lenni a földtulajdonosokkal. Egyrészt értesítjük egymást, hogy én itt vagyok, hello, tudjál rólam, itt vagyok a méhekkel, ő pedig tudja, hogy akkor tájékoztat engem, hogy adott növényi kultúrán mondjuk ő milyen növényvédelmi dolgot végzett, vagy bármilyen beavatkozást, és egyébként azt is meg tudja mondani, hogy röpkörzeten belül ő milyen növényi kultúrákat vetett. Tehát nem mindegy az, hogy ránézésre úgy tűnik, hogy az egy szép 30 hektáros tábla, közben meg 10, mert mondjuk a szem olyan nagynak látja, meddig a szem ellát hú de nagy tábla, tehát azért itt pont emiatt, hogy 1 hektár hány méhcsaládot lát el, azért azt fontos tudni, hogy ténylegesen mennyi az, amennyivel le tudjuk terhelni az adott méhlegelőt. És ezeket a gazdának is jó, hogy megérni. Hát hogyne, igen, megporozzák a méhek, így van. Így van. És megtisztulni kell, hogy például hogy ilyen kedvési sorrendben telepettek, tudtok egymásról, vagy ilyen, Hát ebből szoktak lenni problémák, nem egy méhész hívta már föl úgy Ferit, hogy mi a teendő, mert neki saját 1/1 tulajdonú telephelye van, és mondjuk hiába táblázza ki, hogy ő 80 vagy 100 vagy 150 méhcsaláddal az ő telephelye, és ugye itt van az, hogyha mondjuk olyan tulajdonossal beszél, akinek mondjuk 300 méterre vagy 500 méterre van egy szomszédos földterülete, de ő mondjuk úgy van vele, hogy miért nem, mert ott van egy jó kis dűlő, nem mindig szoktak menni ezek a információcserék sajnos. Én azért erre szoktam figyelni, hogy én úgy
tudva lévő vagyok, hogy én ott vagyok, és akkor tudjanak rólam, tehát ne zavarjuk egymást, az senkinek sem jó. Közvetlen szomszédaimat ismerem, velük tartom is a kapcsolatot. Mondjuk igen, tehát az, hogy a repcevetés területe lecsökkent, az azt eredményezi, hogy több napraforgót vetnek, tehát én nem is hallottam egyébként idén olyan problémát, hogy nagyon leterhelt lett volna egy legelő, mert egyébként egyre többet inkább vetnek napraforgót, és ugyanez vonatkozik a kukoricára is. Egyre kevesebb a kukorica pont azért, mert nincs csapadék, és nem tud fejlődni, és akkor inkább napraforgót vetnek. Igaz, hogy az sok esetben úgy néz ki, mint egy gerbera, olyan tányérmérete van, de még mindig tud ahhoz képest nektár produkálni, ami azért a méhcsaládoknak fontos. Na, Samu, mesélj! Telik a vödör, látom, már most van benne, igen, egy kis méz. Nem is kicsi. Hát azért ez a vödör, ha megtelik, ebbe szerintem egy 20 kiló simán van.